Sziasztok! Én VV Jászmin vagyok, és bemutatnám nektek a társaimat. Ez egy ilyen kis rövid műsor, amiben dolgokról fogunk beszélgetni. Akkor mutatkozzatok be! Hát sziasztok, én Nitro Martin vagyok. Én meg Kolumbusz vagyok. És akkor a mai témánk a higiénia, az öltözködés és a menze lesz. Igen, pontosan, és a végén majd kaptok tőlünk egy jó kis Számot. Igen, számot. Jászmin, mi is legyen ez a szám? Cat de Luna, Vaut up. Jó, ez jó lesz akkor. És hát akkor jó van. Na, akkor hát beszélgessünk is. Kezdjük először inkább a higiéniáról. Igen, ti szerintetek milyen a higiénia az iskolába, a külső életben, és mit gondoltok ti a higiéniára a magánszférátokban? Hát ezt megírhatjátok majd kommentben, mert szerintem tudjátok, hogyan kell kommentet írni. Igen. Mindenféle tudja, hogy mi ez a komment, na mindegy. Szerintem kezdjük az iskolai higiéniával. A iskolai higiéniába szerintem beletartozik az, hogy a tanárok kezet mosnak. Szerintetek? Hát szerintem az igaz, mert egyik tanárom egyszer arra jött be órára, hogy így mutatta a kezét, hogy kék a keze, és azt mondta, arra fogta rá ezt, hogy ő kezet mosott, és szalvétával, mivel megtörölte a kezét, az én kék lett ettől a keze. És szerintem ezzel bizonyította, hogy ő mos kezet. És szerintem a higiéniához szerinted is hozzátartozik az iskolai menzához? Hát szerintem igen, hozzátartozik, igen, de mert nem sokan tartják be ezt az egészet. Főleg nem a konyhás nénik. Szerintem ne ebédeltek a mezzán. Szerinted, Martin, ebédeljenek? Szerintem se. Szerinted, Kolumbusz? Hát, én szerintem sem. Na jó, akkor szerintem Inkább vigyenek be a szendvicset. Hát szerintem is ez jó. Na, szerintem azért ne ebédeljetek ott a mezzán, mert szerintem nem mosnak kezet, és onnan tudom, hogy például ti látjátok, hogy kezet mostak a konyhásnénik, amikor főzik nektek az étel? Hát én nem látom, de... Én soha nem láttam még. Várjál, ebben ez egy kicsit hülyeség volt, Jászmin, mert hát a tanárok sem látják, hogy mi írjuk a leckét otthon, mégis... De mégis le tudják ellenőrizni, és szerintem igen, az nem ellenőrizhetjük le, mert... De az lesz a legjobb, hogyha nem ebédeltek ott. Szerintem térjünk át az öltözködésre. Szerintem az öltözködésbe beletartozik az, hogy és még tényleg a higiéniáról annyit szeretnénk nektek mondani a Martina, hogy mossatok inkább kezet vécézés után, mert betegségekkel is járhat, igaz? Jól van, de hát a szünetben mire lenne igaz? Mindegy. Na, szerintem is igaz az egész. Igen, most legyen szó az öltözködésről. Szerintem a legtöbb ember, vagy diák, fiatal ember, szerintem tanulás helyett inkább öltözködéssel foglalkozik. Hát jó van, de reggel. Hát igen, és ebben mi is beletartozunk. Igen. Ezekbe az emberek közé. Szerintem... És szerinted, Kolumbusz, mi jellemző az öltözködésről? Nekem semmi. Semmi? Hát igen, mert ő még óvis, tudjátok. Hát jó van, de akkor is egy óvisnak kell tudnia öltözködni, de... Hát igen, de hát a Kolumbusz van anyukája, és ő segít neki ebben az öltözködésben. Én szerintem a diákok... Én tudok egyedül. Igen, hát mindenki tud egyedül. Na mindegy, hagyjuk a vitát, szerintem az lesz a legjobb, hogyha most rövid szünetet tartunk, és teszünk be nektek egy Cat de Luna Why Up zenét, aminek nagyon fogtok örülni. Jó van. Megnyomtad? És hallod, elrontottuk. De nagy elrontottuk. Azért, mert nem nyomtad meg. De megnyomtam, igaz, hogy megnyomtam. Na jó van, nyugi. Még nem vagyunk ebben gyakorlottak, a hallgatóink most láthatták. Na, gyertek közelebb. Szerintem, igen, megy. Szerintem most beszélgessünk inkább a filmekről. Szerintem ezt tegyük be a következő műsorban, mert ez egy elég rövidkes műsornak szántuk. Jó? Akkor Na, én szerintem beszélgessünk most a filmekről. Akkor beszélgessetek a filmekről. Igen. Jó, akkor... Na, akkor beszéljünk most már végre a filmekről, mert... Igen, mert a Nitro Martinnak a kedvenc műfaja mi filmek.
Szerintetek mi a legjobb, amit most a moziba leadtak? Szerintem Hát, de írjátok meg ezt is kommentbe, hogy melyik filmek a igen. kedvencetek. Szerintük melyik legyen az? Szerintem az én kedvenc filmem a Melyik? legyen, nem tudom. Hát addig, ameddig én gondolkozok, addig mondjátok el. Szerintem nekem a jégvarázs, és Robikának nem kell megszólalni, mert ő nagyon lassan beszél, szerintem neki a minyonok, igaz? A Grún. Hát nekem a minyomok. Úgyhogy mondta VVV Jászmin. Igen, és szerintem nekem a jégvarázs, azért, mert ez nagyon jó, és amit Violetta főcímdalokat is leadnak. Igaz, hogy ez nem a filmekhez tartozik, de nagyon jó ez a Violetta. Szerintem minden lány szokta nézni, és nincs olyan lány, ami ne lenne oda érte. Na, Marci? Hát nem tudom, még most sem jutott eszembe, hogy nekem mi a kedvencem, de nekem tetszik az, hogy iránya a bárka, például az is tetszik nekem. Igen. Most például kijött a mozikban a Star Wars 7 például. Írjátok meg kommentekbe, hogy szerintetek most mi a legjobb, amit tavaly és tavaly előtt, azaz 2014-2013-ban leadtak a mozikba. Szerintem a 2014-es az a legjobb, a jégvarázs. Komolyan, hogy az embereknek egy nyomot hagyott a szívébe. De komolyan, még most is járkálnak, úgymond, hogy hívják, ilyen... Hát például vannak olyan gyerekek, akik ezt letöltik a telefonjukra és hallgatják De ezt amúgy az minek utcán. moziba menni? Most amúgy komolyan, amikor... Igen, azt szerintem ez igaz. Elmész a moziba, és akkor ott vagy 1 órát, és arra fizetni kell egy baromi sok pénzt, pattogatott kukoricája, ami baromi drága, igaz? Igen, pedig... És ezért ott van nekik a gépük, miért nem inkább ott nézzük? Igen, például most a Columbus erről beszélt, hogy otthon is ezt meg lehet csinálni, és 100 forint egy ilyen... Le lehet tölteni ingyen, és akkor Meg nem is nézed, az. és akkor veszel egy 125 forintos pattogató kukoricát, amit kipattogtatsz a mikródba, és akkor... És otthon is tudsz csinálni. Hát igen, és például vannak oldalak az interneten, amin lehet nézni filmeket ingyen. Például ott van a Meseland, például ott is szoktam nézni, ott lehet megnézni a jégvarást. Igen. De szerintem a filmekben több a fő hős férfi, mint a nő. Szerinted Igen, is? szerintem is ez igaz. Szerintem a Star Wars-ből annyira elegem van, hogy nagyon, de a fiúk annyira oda vannak Star Wars-ös... De már a fiúknál is. Én igen, például már Star Wars-ös tolltartó, Star Wars-ös póló, Star Wars, és ahogy megyek ugye a folyosókon, az iskola folyosókon, mindenkinek Star Wars-ös könyv, Star Wars-ös iskolatáska, szóval, meg főleg a lányoknak jégvarázsos kabát, meg ilyenek, szerintem ezek a legjobb. Hát jól van, mindenkinek van, hogy hívják, ilyen kedvenc dolgai. Igen. Például a lányoknál most szerinted mi a menő? Szerintem a jégvarázs és a Violetta. Szerinted Hát is? ezek már kimentek, én szerintem, hát Igen, de inkább több most szülő. senki sincsen, semmi nincs. Szerintem a fiúknál, hát még mindig a Villám McQueen, meg a Pókember a kedvenc. Hát a kisgyerekeknél. Igen, de a nagyok már inkább nem a ilyen mintás cuccokat veszik fel, hanem inkább ami jó árajtuk, meg ilyenek. Igen. Igen. De lassan vége sajnos a műsorunknak, mert igen, ennyi fért bele, 10 perces ez a műsor. Hát akkor köszönjünk el. Igen, Sziasztok! de végsőleg adni fogunk nektek egy minyonos kis rövid számot Columbus kedvéért. Akkor sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!